ifjú Száva Vince lövésre készül, és nézzük meg, hogy mi fog történni, mert nagyon jó lövő, nyugodtan, nyugodtan, nem, ez az. Nem lehet lőni. Nem lehet lőni? Ja, lehet, hogy ki van biztosítva, nézz már meg, légy szíves, jó, mert... Úgy, ja, úgy, na most lőheted, úgy, ez az. Hoppá, hoppá, bravo, bravo, fiam! Komolyan mondom, ha sokat maradunk itt, csődbe megy a céllövöldet, de ezt nem hagyjuk, mert segítjük az ÉK Egyesülettel, de mindenhol ezt csinálja, fiam! Köszi szépen! És jöhet a másik lövés, hát a fiam rám hasonlít, komolyan. Úgyhogy ebben is voltak ilyen bizonyos versenyek, országos versenyek, ott nyertem is lövésben. Hú, most nagyon-nagyon boldog vagyok, a drága fiam, hát ezt nem hiszem el, hogy még ebben is én rám hasonlít az én édességem. Úgy. Hoppá, az is megvan. Hú, de ügyes vagy, fiam. Hát ezt nem hiszem el, hogy mindenben, még a gondolata is, a szíve, lelke is, mindene ugyanaz, mintha én szültem volna ezt a világszámot, ezt a kis földi királyomat. Köszi szépen! Mondom, hogy csődbe viszi a cégeket, ez vicc volt. Hát na, mondjátok meg, milyen fiam van, mondjátok meg. Tudom, mindenkinek a gyerek a legjobb, én is ezt mondom. Ezt a betyár minden. Fiacskám, hiába, büszke vagyok rád. Úgy, mit szeretnél lőni, drágám? Mi? Nem tudom, hogy Mit céloztál? Csak... Hoppá, megvan a harmadik is. Hát, fiam, hát ez most már az országos lövészeti versenyre be kell neveznem. Ez... Hát drágaságaim, kedves mindenki, komolyan mondom, megint van egy csodálatos napom, mert a múltkor is voltunk itt, akkor ugyanezt művelte, harmadik lövés is. Hát ez azért. Úgy nézd meg, jól, fiam? Hoppá! Azt a mindeni! A négy lövésből négyet, fiam! Gratulálok! Igen. Hát ez komoly. Mit szól, uram, ehhez a kisemberhez? Ügyes, nagyon ügyes. Ügyes, köszönjük szépen. Azt a drágám. Na, boldog vagy, hogy ilyen? Hát én meg még jobban, mert egyszerűen az adrenalin szintem az fölment oda magasba, annyira örülök a drágámnak. Hát ez van. Na, elbúcsúzunk tőletek, legyetek jók, Isten áldjon benneteket, mindannyiótokat, a szeretet legyen veletek, örüljetek mindennek, sziasztok!